Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett személyetekkel. Mit lehet róla tudni, mi van vele most. Kezdjünk is hozzá. A szeretett személyetekkel mi a helyzet jelenleg? Lássuk, mi az. Hogy van ő most? Mit lehet tudni az ő jelenlegi állapotáról? Mit lehet róla tudni? Kijött a levél, a gondolat, az utazás, a szerelem és a veszteség, és ez alapján nekem az jön most, hogy ő rengeteget gondolkodik azon, hogy beszélni kellene róla, hogy mi történt a szerelmetekkel, miért érzi ő, hogy valami veszteség, tehát hogy valami elromlott ebben a kapcsolatban. Egyáltalán mi van? Hogy van? Tehát ő most magával az érzésekkel kapcsolatosan bizonytalan, hogy most nem tudja, hogy most mi van, hogy mostan van-e köztetek kapcsolat, nincs kapcsolat, és azon gondolkodik, hogy beszélni kellene erről. De lássuk, hogy mit jelent itt a levél. Mit tudhatunk meg a levélről még? Többet? Mit szeretne ő még így mondani? Vagy... Hát kijött a szerencsétlenség és az üzenet, tehát ez nagyon-nagyon szeretne ő beszélni. Tehát ő benne ez így nagyon kikívánkozik az, hogy valamilyen módon beszéljetek, kommunikáljatok, akár írásban is csak, de valamilyen módon ő nagyon szeretne. És lássuk itt az utazásra is, hogy mit tudhatunk meg róla bővebbet, mit jelent itt az utazás, amiről ő beszélne még. Hát... kijött rá a látogatás és a szerencse, hát nagyon pozitívnak élné meg azt is, ha találkoznátok, de akkor mi itt a veszteség? Az, hogy nem találkoztok, kijött a katonatiszt és az állandóság. Tehát az, hogy nagyon távol vagytok egymástól, valószínűleg nem is nagyon kommunikáltok, ezért érzi ő azt, hogy akkor most mi van a kapcsolatotokkal, és ő ezen sokat gondolkodik. Akkor viszont megnézzük, hogy még mind gondolkodik, tehát hogy azt már látjuk, hogy ő neki jelenleg az életében ez egy nagyon fontos kérdés, hogy mi van most köztetek. De akkor megkérdezzük, hogy egyébként milyen gondolatai vannak, tehát egyébként mind gondolkodik. Mondjuk kérdezzük meg a tudatalatti gondolatait, mert ez elég nyilvánvaló volt most a gondolat a tudatos gondolataiban, az élethelyzetében, de a tudatalattiában milyen gondolatok vannak? Ezt kérdezzük most meg, hogy mi van az ő tudatalattiában, amit még ő maga sem akar elismerni. Mi van benne vajon? Mi van benne a tudatalattiában? Ennek a szeretett személynek mi van a tudatalattiában? És kijött rá az ellenség, a szomorúság, a vágy, a ház és az utazás. És úgy gondolja a tudatalattiában, hogy rengeteg akadályozó tényező van az életében, ami őt nagyon elszomorítja. És nagyon szeretne egy otthont, egy olyan otthont, amire ő mindig is vágyott.
és nagyon reménykedik valószínűleg abban, hogy ennek a vágyott otthonnak az elérése az valahogyan közelebb kerül hozzá. De megkérdezzük, hogy mi az a ellenség, milyen akadályok vannak az ő tudatalattia szerint. Milyen akadályok vannak szerinte, ami és az utazásra is kérnék szépen, hogy mi hova. Jó. Tehát az ellenségre kijött az özvegyember, a betegség és a szerencse. Hát ő tulajdonképpen az akadályokban azt nem is az akadály, hogy ő végtelenül magányosnak éli meg a helyzetét, hanem az az akadály, vagy az a helyzet, hogy ő nagyon magányosnak érzi a magát, szinte belebetegszik ebbe a magányba, és úgy gondolja, hogy ez a sorsnak a sors gördíteli akadályokat, pontosabban így gondolom, hogy így lehet ezt így értelmezni. És az utazásra pedig kijött a katonatiszt, a tolvaj és a váratlan öröm. Na ez az, amit mondtam az előbb, tehát hogy ő úgy gondolja a tudatalattiában, hogy majd így hopp, varázsütésre történik valami, és akkor eltűnik a távolság, és megvalósul az ő otthonról szövött vágyott álma, hirtelen, gyorsan, szempillantás alatt. Tehát ez egy ilyen, még a vágyra kérnék szépen, hogy mi más vágya van, vagy mit lehet erről még tudni a vágyaival kapcsolatosan. Hát igen, amit mondtam, hogy reménykedik is. Egy kapcsolatban reménykedik. Tehát a remény és a házasság lapjával ő egy olyan kapcsolatban reménykedik, ami fix, ami stabil, ami szép, és ami varázsütésre hirtelen megváltozik, mert a sors egyébként most őt hát elég mély depresszióba kergette az akadályoztatással. Jó, akkor megnézzük, hogy milyen érzései vannak egyébként, milyen érzések vannak benne, milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek, hogyan érzi ő most magát, milyen érzések vannak benne, hogyan érzi ő most magát, milyen érzései vannak. Hogyan érzi ő most magát? Kijött a szerelmes nő, a pénz, a látogatás, a féltékenység és az üzenet. Hát az ő érzéseiben van egy olyan valaki, aki számára a világ közepe, aki a nagyon-nagyon nagy ő, akivel nagyon szeretne találkozni, de nagyon fél is tulajdonképpen ettől a találkozástól, vagy egyáltalán beszélni is vele, úgy látom. Mit tudhatunk meg itt a látogatásról? Mi az, amit itt megtudhatunk? És a féltékenységre is kérnék szépen. Mitől fél? Mitől fél ez az ember? Az üzenetre is kérek.
Hát látogatásra kijött a katonatiszt és a lelkész, ami azt gondolja, hogy lélekben nagyon nagy a távolság kettejük között, és ez a látogatás talán még jobban elriasztaná ezt a nagyon nagy őt. De a félelmeinél kijött a vágy és az ajándék, és itt pedig a kettő együtt, tehát a látogatásra és itt a félelmekre, ami kijött lap, ebből jön nekem az, hogy ő fél attól, hogy az ő vágyai azok ilyen, hogy azok nem teljesülnének, tehát hogy azok csak ilyen egyszeri ajándékok lennének, és így a lelki távolságot az nem csökkentené le. Ugyanakkor az üzenetre kijött a levél, a halál és a szomorúság, ugyanakkor azt gondolja, hogy, vagy azt érzi, hogyha beszélhetnének, akkor az az ő szomorúságát elfújná, és ez őt boldoggá tudná tenni. Hát minden esetre az érzéseiben az látszik, hogy van egy nagyon-nagyon szeretett nő, aki a nagy ő számára nagy szerelmet látszik, vagy azt jelenti a számára, de megnézzük, hogy te vagy-e ez a nagy ő az ő életében. Jó, akkor mit gondol a nézőről ez a szeretett személy? Mit gondol a nézőről a szeretett személy? Mit gondol róla? Most arra kérünk, mit gondol róla ez a szeretett személy? Mit gondol rólad, te rólad, ez a szeretett személyed? Kijött a állandóság, az özvegyférfi, a halál, az örvendezés és a vágy. És amikor kiraktam az állandóságot, akkor azt kaptam, hogy te egy isteni ajándék vagy az ő számára, hogy a jó Isten küldött az ő életében. És a többi pedig azt mutatja, a többi lap pedig azt mutatja, hogy amikor veled találkozik, vagy ha csak egyszerűen rád gondol, attól már elmúlik az ő magányossága, és mindjárt jobb kedvre derül, tehát és ennek a vágya, hogy együtt legyetek, meg hogy együtt megéljétek ezeket az örömteli élményeket, ez is benne van az ő veled kapcsolatos gondolataiban. De itt kérlek szépen a halálra még milyen információt kaphatunk? És az özvegy férfire is kérlek szépen. A halálra kijött a bíró és a ház. Hát a stabilitásával kapcsolatosan van neki egy döntési helyzete. És ez lehetséges, hogy azt jelenti ez a döntési helyzet, hogy most eladja-e a házát, vagy egy ingatlant, vagy otthagyja-e azt az ingatlant, vagy otthagyja-e az otthonát, hogy elköltözzene onnan, vagy ne. Tehát, hogy ő most egy ilyen dilemmában van. Ugyanakkor az özvegy férfire kijött az ajándék, az utazás, a veszteség és a látogatás, és ott pedig
azt mutatja, hogy nagyon örülne, ugye amit a végén is mondtam, hogy már ha csak rád gondol is, boldogság járja át, és megszűnik a magánya, és itt is megint az jön ki, hogy egy ajándékként él meg téged, és ha találkozna veled, akkor elmúlna belőle ez a borzasztó nagy hiányérzet, ami benne van. Hát, meglátjuk akkor, hogy egyébként hogyan érez irántad. Hogyan érez irántad ez a szeretett személy, hogyan érez irántad, a néző iránt hogyan érez ez a szeretett személy. Mit érez a szeretett személy a néző iránt? Mit érez ő a néző iránt? Mit érez a néző iránt? Kijött a bosszúság, a ház, a halál, az örvendezés és a pénz. És itt megint az jön, mint az előbb a veled kapcsolatos gondolatainál, tehát, hogy a veled kapcsolatos érzései, tehát hogyha a veled kapcsolatos érzései azok, ha rád gondol, akkor minden bosszúság, ami az ő otthonában, az ő egyébként életében van, az szerte foszlik, és egyfajta megint az örvendezés ugyanott, mint az előbb, és a pénzzel megerősítve, tehát ilyen nagyon-nagyon boldog állapottá változik, már csak attól is, hogy felidézi a veled való kapcsolatát. De mi az a bosszúság itt? Megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a bosszúság? Mit jelent a bosszúság? Kijött a betegség és az ajándék. Hát itt nekem most a múlttal kapcsolatos problémák jönnek elő. Tehát, hogy az otthonában azért vannak viták, mert hogy azok a dolgok, amik régen jól mentek, azok most már nem mennek jól. És mindenki, lehet, hogy ő is például ragaszkodik azokhoz a múltban megtapasztalt, berögzült szokásaihoz, de már nem működnek. Nem működnek azok a dolgok, amiket ő eddig megszokott, nem működnek a rutinok, nem működnek azok a figyelemelterelő dolgai, amiket megszokott. Ehelyett az működik, hogyha rád gondol, akkor egyszerűen elfújják az életéből ezeket a problémákat, és mindjárt boldognak és jól érzi magát. És akkor a halállal mit kapunk, vagy mit tudhatunk meg még pluszba a halállal kapcsolatosan? Kijött az özvegyasszony, a szerencse és a házasság. Hát itt két dolog lehetséges. Az ő életében van valaki, egy olyan személy, aki nagyon nagy befolyással van rá, és tulajdonképpen ez a személy valamiképpen úgy érzi, hogy ezt a sors akarja, hogy itt az ő életében legyen, és ez a kapcsolat vele, ez hát eléggé tartós is.
A másik viszont az, hogy van egy személy az életében, aki már egy jó ideje az életében van, de az érzéseiben kezdi elhagyni, vagy kezd megváltozni az érzése ezzel a nővel kapcsolatosan. Tehát úgy értem azt, hogy elhagyni, hogy azokat az érzéseket, amit régen érzett iránta, az most nagyon nagy átalakuláson megy keresztül. Ez a nő lehet az édesanyja, lehet a nagynénje, lehet bármilyen rokona, társa, barátja, mindegy, hogy kicsoda, minden esetre nagy befolyással van az ő életére, és ennek a befolyásnak talán a felismerése zajlik benne. Ez jön most, hogy ez a befolyásnak a felismerése történik benne meg most. És talán pontosan ezért, hogy nem működnek a régi megszokott dolgok, csak az működik, ha rád gondol, ha veled kapcsolatosan érez, akkor érzi jól magát, akkor rögtön megváltozik a közérzete, és mindaz, ami eddig, és ez ugyancsak azt támasztja ez itt alá, mint amit itt mondtam, hogy mindaz, ami eddig volt, az úgy nem jön be. Tehát hiába csinálja ugyanazt, mint régen, nem. Jó, hát akkor úgy tűnik, hogy azért van valami közöd ahhoz, hogy jól érzi magát, de meglátjuk, hogy fog-e ez ügyben veled valamit tenni. Fog-e ez ügyben veled valamit tenni. Közeledni feléd a következő 1-2 hétben ez a szeretett személy a néző felé tesz-e valamilyen lépést, mit tesz. Ez a szeretett személy a következő 1-2 hétben hogyan viszonyul a nézőhöz, tesz-e valamilyen lépést, lesz-e találkozás, beszélgetés. Katonatiszt, bíró, állandóság, üzenet és hamisság, és ez alapján nekem azt jön, hogy ugye távol vagytok egymástól, ez már kiderült korábban is, de ezzel kapcsolatosan ő benne hát ilyen döntési kényszer van, döntési helyzetben van, de úgy tűnik, hogy ez még mindig megmarad. Tehát, hogy mostan maradjon-e köztetek a távolság, közeledjen el, hogy mi legyen, és itt az üzenettel az is jön, hogy beszélni is szeretne veled, de le is beszéli magát róla. Mert valami van, valami itt ezzel a hamissággal inkább nekem most az jön, hogy ő visszakozik. Tehát látszott az előbb, hogy felismeri azt, hogy azok a körülmények, amiben ő él, és már nem nagyon működik, az nem jó számára, de még mindig itt a hamissággal az jön, hogy ő mégis visszahátrál abba a környezetbe. De megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt bővebben a bíróról, de mi bíróval kapcsolatban milyen plusz információ érkezik. És a hamisságra is kérnék szépen, hogy arra mi érkezik. A bíróra kijött az örvendezés, a bosszúság, a szerencsétlenség és az özvegy férfi, és amit mondtam, hogy itt ő egy ilyen döntési helyzetben van, és tulajdonképpen itt azt erősítik meg, hogy amit az előbb így mondtam, hogy visszahátrál, hogy
bár nagyon durva veszekedések, viták vannak, de azért van ott egy kis jó, valami jó is, ami hát nem annyira jó, de valamennyire mégiscsak jó. Van ott egy kis magány is, hát mégiscsak úgy azt választom. Tehát, hogy abszolút ez látszik belőle, hogy kezdi ő már látni a dolgait, hogy hogyan vannak, de egyenlőre még mindig visszakozik attól, hogy változtasson, és most az jön közben itt, hogy félelmei vannak, a váltástól való félelmek. Ugorjon, vagy ne ugorjon? Itt ez a kérdés, az ismeretlenbe való ugrás. Itt most a bolondnak alapját érzékelem nagyon, tehát, hogy ő nagyon fél attól a bolond lépéstől, amit a bolondnak a tarólapja mutat, tehát ő nem tudja, érzi, hogy kellene, benne van a kényszer, hogy a bolond lapját kellene választania, de még nem meri. És itt így érzem a félelmet benne, hogy még nem meri ezt megtenni. A hamisságnál pedig kijött az özvegyasszony és a hűség, és amit mondtam az előbb, tehát, hogy van a környezetében valaki, akivel kapcsolatosan kezdi felismerni, hogy nem jó irányban befolyásolja, ugyanakkor még most is ezt a látszathűséget választja, mert azért már tudja ő azt, hogy ez egy látszathűség, és behazudja ezt a hűséget tulajdonképpen, mert különben nem lenne benne már ez a döntési kényszer, ha ezzel nem lenne tisztában. Tehát nekem ebből most egyértelműen az jön, hogy ő még nem meri meglépni, nem mer az ismeretlenbe belelépni a következő 1-2 hétben. Hát, veled kapcsolatosan. Hát kíváncsi vagyok, hogy mit írtok, mit tapasztaltok ti ezzel kapcsolatosan, hogyan élitek ezt meg, van-e valami olyan, amit ti veletek rezonál, vagy amit így megosztanátok velem. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és megnézitek, köszönöm, ha lájkoltok, akkor esetleg több emberhez is eljut, több embernek is feladja a YouTube algoritmusa, és többen meg tudják nézni. És egyébként pedig minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!